Csingilin kívánsága. Egyszer volt, hol nem volt, élt egyszer egy tündér, úgy hívták, hogy Csingiling. Egy napon azon gondolkodott, hogy mit szeretne szülinapjára. Rájött, hogy mindig is arra vágyott, hogy nagyobb lehessen. Elment ezért Törpillához, hogy kérhessen egy olyan elixírt, amitől nagyobb lehet. Törpilla nem tudott adni, mert hiányzott egy aranykoronája. Gondolkodott, hogy hol lehetne találni egy aranykoronát. És rájött, hogy Szőke hercegnél biztos van. Gyorsan elküldte Csingilinget a Szőke herceghez egy aranykoronát kérni. De ő nem adott neki, mert csak mézért cserébe adna. A tündér elrepült Mici Mackóhoz kérni mézet, de ő csak egy vidám utazásért cserébe adott volna. Csingiling elrepült hát Tomászhoz, akitől megkérdezte, hogy elviszi-e Mici Mackót egy utazásra. Tomász erre csak egy kagylóért cserébe volt hajlandó. Csingiling tehát elment Arielhez kérni egy kagylót. A sellő keresni kezdett egyet neki az óceánban. Igen ám, de egy cápa nem engedte át, csak egy halért cserébe. Ariel visszaúszott a rákjához, és megkérte, hogy fogjon neki halat. Ő fogott is neki. A sellő odaadta a halat a cápának, aki át is engedte. Így kapta meg a kagyló Csingiling. Az összegyűjtött dolgokat odaadta Törpillának, és megitta az elixírt. Ettől a varázsszertől megnőtt, és boldogan élt, míg meg nem halt. Csingiling kívánsága. Egyszer volt, hol nem volt, élt egyszer egy tündér, úgy hívták, hogy Csingiling. Egy napon azon